Sárga barackos gombócot fogok készíteni. Ahány ház, annyi szokás. Ez a gombóc egy krumplis alapú tészta. Én ezt már megfőztem, összetörtem és lehűtöttem. Nagyon fontos, hogy hideg krumplival dolgozzunk. Ennél a tésztánál fontos, hogy nem szabad, hogy álljon, tehát először is a zsemlemorzsát fogom megpirítani. De viszont, ha még nem tetted meg, iratkozz fel, hype-old, lájkold a videóimat. És ne felejtsd el, 3 a magyar igazság, 3-szor tudsz hype-olni. És írd meg kommentbe, hogy te melyik változatot szereted jobban, a szilvásat vagy a barackos gombócot. Először is olajat fogok tenni a serpenyőbe. Jöhet is bele a zsemlemorzsa. Természetesen vajjal is ugyanúgy meg lehet pirítani a zsemlemorzsát. Teszek bele kevés vaníliás cukrot, körülbelül 2 kávéskanálnyival. Ettől olyan illatosabb lesz a morzsánk, anyu szokott beletenni. És akkor itt állunk most mellette, nem hagyjuk itt, mert nem szeretnénk, hogyha a morzsa megégne. Egy gyönyörű, szép, barna színt fog majd kapni. Amikor már ilyen színe van a zsemlemorzsánknak, akkor nyugodtan el lehet zárni a tűzhelyet, mert itt még ugye utána a hő hatására pirulni fog. Én már ilyenkor el szoktam zárni, és akkor még egy-két percig kevergetem, és el is készültem vele. Először is ezeket a sárga barackokat, ez már magyar, meg fogom mosni, és ki fogom magozni. Megmostam a barackokat, és akkor ki fogom magozni őket. Az én édesanyám az úgy készítette, hogy egy picikét a barackokat cukorral megkaramellizálta, és utána ízesítette. De tudjátok, a csatornám mottója, ahány ház, annyi szokás. De ha nem akarsz ezzel bajlódni, akkor csináld úgy természetesen, de én mindenféleképpen ajánlom, hogy így próbáld ki. Sokkal finomabb az íze. Jöhet bele a sárga barack, és 2 evőkanálnyi cukrot teszek rá. Erre jöhet a fahéj. Ez el is készült, ide ebbe visszaöntöm, ezt addig hagyjuk hűlni, mindenek előtt fölteszem a vizet, hogy ez addig hagy melegedjen, és akkor készítem is a tésztát. Először is kevés lisztet ide szórok a deszkára, jöhet a krumpli, fél teáskanál sót teszek bele. Na, és hát ami mindenkinél kiveri a biztosítékot, hogy én szoktam beletenni sütőport. Anyukám is tett bele. És pontosan amiatt tett bele, hogy lazítsa a tésztáját. Nem kell sok. Teáskanálnak a felét tettem bele. Én 2 darab tojást fogok beleütni, és akkor elkezdem összeállítani. Jut eszembe. Külön szeretném köszönteni a külföldi nézőket. Nagyon sokan vagytok, nagyon sokat kommenteltek, amiért én külön hálás vagyok nektek. Természetesen köszöntöm a külföldön élő honfitársaimat is. Nagyon örülök neki, hogy nagyon sokan vagytok, és hogy ennyien írtok és kommenteltek. Nagyon szépen köszönöm nektek, és remélem, hogy a jövőben is maradtok velem. Annyi lisztet teszünk hozzá, amennyit a krumpli fel fog venni. Én még ezt az utolsó adagnyi lisztet hozzáadom, és akkor nekem el is fog ez készülni. Én, amit krumplit oda tettem főni, az körülbelül 60 dekányi volt, hát és a liszt az körülbelül, hát fölvett egy olyan 40 dekányit. Na,
ezzel is készült. Tehát ennek az állagának ilyennek kell lenni. Tehát lejön, nem ragad, és akkor el is készültem a gombócnak a tésztájával. Deszkára szórok egy kevés lisztet. Jöhet a tészta. Tetejét is meglisztezem. Újtás. Nagyjából ilyen vastagságúra kell majd kinyújtani a tésztát, ez körülbelül van 3-4 milli dereje szaggatom. Hát ez több mint 50 éves. Ez is az édesanyámé volt. Amit tudom használni, én ezt addig használni fogom, és elnyűhetetlen. Körülbelül ilyen szélesre fogjuk szelni, és akkor most hosszába is ugyanúgy el fogom vágni. Próbáljuk meg egyenlő részekre vágni, de ha nem sikerül, nincs semmi baj, mert az ilyen kis leesőket szépen majd így össze fogjuk ragasztani, és ugyanúgy meg lehet majd tölteni. És hát akkor jöhet a töltés. Közepére tesszük, akkor így összenyomkodjuk a széleket. Arra vigyázzunk, hogy nyílás ne maradjon, mert akkor kifolyik belőle. Picit formázzuk, és gombóc formája legyen. Ezt a jó kis szaftot, amit itt láttok, ezt nem fogjuk kidobni. Ezzel a végén gyönyörűen meg fogjuk majd locsolni, és úgy fogjuk majd fogyasztani. Ebből 16 darab lett ebből a mennyiségből, tehát elég szapora, úgyhogy jöhet is a főzés. Úgyhogy rakjuk bele a gombócokat. Alapszabály, hogy ilyen gyöngyöző, bugyogó vízbe tegyük. Na, eljött az a pillanat, amikor a gombócok feljöttek a víznek a tetejére. Innentől számítva egy 3 percet fogjuk még főzni, és akkor meg is főttek a gombócok. És hát akkor rakjuk a morzsába. Jó, és akkor édesanyám is így csinálta. Ennyi az egész. Ha esetleg még nem tetted volna meg, iratkozz fel a csatornámra, hype-old, like-old a videóimat. És írd meg kommentbe, hogy te éppen honnan nézel engem. Jöhet a kóstolás. Én csurgatok rá ebből a kis karamellizált fahéjas cukorból. És hát akkor nézzük meg. Hú, de finom. Nagyon jó lett. Nagyon jó sikerült. Aztán mindenütt. Készítsétek el, és írjátok meg kommentbe, hogy hogy sikerült. Ezt viszem magammal. Csók mindenkinek, sziasztok!